1920-at írunk. Magyarország már csak árnyéka önmagának. A trianoni békeszerződés megfosztja területeinek több mint kétharmadától és polgárainak millióitól. Káosz, forradalmak és polgárháborúk közepette új rend alakul ki. Horthy Miklós, egy flotta nélküli tengernagy, az osztrák-magyar monarchia tisztje, a rendfenntartó erőket vezeti. 1920-ban a Magyar Királyság régense lesz, egy király nélküli, de erős kormánnyal rendelkező államé. Horthy uralma stabilitást hozott a forradalom évei után. Újjáépítették a közigazgatást, a hadsereget és az oktatási rendszert. Sok magyar számára a rend és az állam folytonosságának szimbólumává vált. Ebben az időszakban néha az új magyar állam keresztapjának nevezték. A fő külpolitikai cél a trianoni határok felülvizsgálata lesz. Egyes területeket háború nélkül visszaszereznek. Ennek a politikának azonban magas ára lesz. Az 1930-as évek Európa radikalizálódását hozták magukkal. A szövetségeseket kereső Magyarország a tengelyhatalmakhoz csatlakozott. Horthy politikai döntései még mindig vitatárgyát képezik a történészek körében. A háború alatt Horthy megpróbált lavírozni Berlin és a nyugat között. 1944-ben elvesztette valódi hatalmát. A régens korszaka véget ért. Horthy Miklós továbbra is a magyar történelem egyik legösszetettebb alakja. Néhányak számára az ország újjáépítésének szimbóluma. Mások számára egy vezető, aki korának drámai döntéseibe bonyolódik. A történelem ritkán fekete-fehér. Ahhoz, hogy megértsük Horthyt, meg kell értenünk azokat a korokat, amelyekben uralkodott.